Álom ez vagy valóság? Tény, hogy a taxi a legszebb dolog a világon. Júliusban, eszelős hőségben, délután 3-kor, vadállati forgalomban, a Szénatéren pedig egyenesen Isten áldása. És még szórakoztató is. Bár lépésben haladunk, tűz a nap, ideges vagyok, mert legkésőbb 3:30 a Mester utcában kell lennem. A sofőr arca rezzenéstelen, nem siet, mégiscsak felderül a szívem, amint a kocsiba épített URH rendszer vartyogó hangon egyszer csak megszólal. Négyes, végzek a Keletinél, 1 perc múlva. Keresek Vöröskő utca, Istenhegyi út környékén. Lajos vagyok, Délinél, 26-os, szabad. Lajoskám, Vöröskő 27 és Sellei. Vöröskő 27, Sellei, elindult. Központ, itt vagyok a Keletinél, 55-ös, hova rakjam? 55-ös, várj egy kicsit, lesz temetői. Hát eském, Vétkei út 18. Gyerekek, itt vagyok Rákoszfalva, Vétkei 18, ilyen szám nincs is. Kérdeztem a portást, azt mondja, nem tud róla. Ez valami gyár, vagy mi az itten? Eském, Vétkei út 18, baloldali, nem főbejárat. Valami osztályos orvos ez, 60-as mellék a házin, hív föl, vagy keresd elő dr. Pallai. Igen, de nem látok, tök sötét van, itt éjjel van. Luja, ha jössz vissza a reptérről, hozd el a pirított májamat a palaszból, jó? Le van adva a portán, tudod hol? Gyerekek, a franca mellékbejáratba. Itt állok éjjel 2-kor, most menjek telefonálgatni. 4-es a Keletinél, hova rakjam? A Dob utcából lesz előrendelésem temetéshez, csak még nem tudom hánykor. Keresek Zápor utca környékén kocsit. 18-as vagyok Flórián térnél. Zápor 77B, Polgár Andrea. Zápor 70... Gyerekek, ne dumáljunk egyszerre, mert beterjedünk. Polgár Andrea, ismerem, TV-riporter. Fiúk, 118-as vagyok, 10-esként kiállnék. Az esküvőmre megyek, egy a 20 perc. Csók a 118-asnak. Csak a csajnak meg nem mondd, hogy volán vagy, mert elmegy a kedve az egésztől. 10-es, nincs meg az a kurva temetői fuvar! Finoman lányok, itt utasok is vannak. Gyerekek, én föladom. Rákoszfalva vagyok. A vétkeink közben lerombolták ezt a gyárat, vagy kórházat, én nem tudom mi volt ez. Dr. Pallai 2 hónapja meghalt. Itt állok a hóban, reggel 4 óra van, mi legyen? Igen, 10-es, figyeljetek. Rákosfalva nem vállal, én is arrafelé voltam egy órája. Légi támadás van, hozzádobja 7-est valahogy. Na mit csináljak, nekem ezt a címet mondták? Központ vagyok, nekem itt nincs senki, akit a vonalig el tudok küldeni. Na gyerekek, itt szirénáznak! Ha most dögöljek meg itt, amíg nem jön ez a Pallai! Friss szalontüdő van a vígmatrózban, akit érdekel. Gyerekek, a kanadai csapatok megszállták a Vörösmarty teret. A Lánchíd fölszabadult, vonulnak vissza a brazilok. Tud valaki albán tornacipőt valahol? Fiúk, 118-as vagyok megint, muszáj elmennem egy pár percre, a feleségem már szül. Csók az asszonynak 118, csak aztán fiú legyen és ne Béla. 4-es végzett a Keletinél 1975 tavaszán. Itt állok 6. éve. Mi lesz azzal a rohadt temetőjárattal? Nem döglöttek még meg a kuncsaftok? Ne őríts, Péterkém, még nem szóltak vissza. Béla, hol vagy? El kellett mennem, fiúk, ne haragudjatok, a fiamat ma vittem be az óvodába. Itt vagyok, Kőbányai út, hova menjek? Darvas Iván térnél keresek kocsit, van valaki? Itt vagyok az egykori gerétszálló helyén, a stadion előtt, jó? 98-as Darvas Iván tér 7, helikopter végállomás Kovásznai. Ne dumálják 98-askán, mert nem értek egy szót sem. Darvas 7. Fiúk,
118-as vagyok, a gyereket nem vették fel az egyetemre. A feleségem épp a Holdon üdül ibusszal. Ki kell álljak egy percre, mindjárt jövök. Igen, 118, nehogy taxis legyen a gyerek. Ne hülyéskedjetek, fiúk! Csók, 24-es az egynek. Felrobbantották a nyugati pályaudvat, és úgy néz ki, hogy a Gellért-hegyet átrakják a Városligetbe. Ezt ti miért nem mondjátok az emberek előre, hogy ne keringelik mindenki, mint egy félhülye? Albert Florián úton van valaki? Na mindegy. Én nem találom ezt a Rákosfalva ügyet, gyerekek. Letelepettem. Kis házamban a Vétkei úton. A 18-nál építettem a mellékbejárat helyén. Az Adzsip kútra néző, egy szoba hallos fürdőszobás Zsigulimban. Feleség, gyerekek. 3 diófa, itt napozunk, néha ultizom. Emléktábla. Dr. Ballai itt várta egykor a 43-as volántaxi.